Nehezi egyébként a vállalkozói osztálynak is a kultúráját. De hogy a műsorvezető úr kérdésére konkrétan válaszoljak, azt hiszem, hogy be kell vallani végre a magyar választó számára, hogy ahhoz, hogy amink van, azt is megőrizzük, és ne tovább csúszunk le a lejtőn, ahhoz is többet és hatékonyabban fog kelleni dolgozni, és sokkal több embernek kell dolgozni és adót fizetni ebben az országban. Tehát egy olyan világgazdasági helyzet jön el, ahol Európa egészében csúszik le az észak-amerikai és a kelet-ázsiai térséghez képest. Ott nem arról szól a vita, se az Egyesült Államokban, sem Kínában, hogy hogyan lehet a szűkülő tortából mindenkinek nagyobb szeletet adni, hanem azon gondolkoznak elsősorban, hogy hogyan legyen nagyobb a torta. És majd, amikor ez a torta nő, és mindenki helyesen és keményen dolgozva ehhez hozzájárult, akkor lehet azon vitatkozni, hogy mit kell tenni az elosztás érdekében. Egész Európának rossz a felfogása, értékrendje, filozófiája ebben a tekintetben. Ezt, mint európai parlamenti képviselő naponta tapasztalom. Nincs szolidaritás Európában, ez a görög helyzet kiéleződése kapcsán rendkívül finoman látszik. Ebből a szempontból azt hiszem, hogy Magyarországon is nehéz idők jönnek, és még inkább fontos tehát, hogy olyan programokat kínáljunk a választóknak, amelyik között nincsen ellentmondás. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Nagyjából, mivel többüknek is el kell menniük, nagyjából 3 percen belül szeretnénk befejezni, úgyhogy tegyék meg, hogy egymás között nagyjából egyenlően osztják az időt. Tessék. Mondjuk 4. Hármójuknak van 5. Még egy kicsit elbeszélem a többiek idejét, ha nagyon igyekszem. Nos, ott folytatnám, ahol Bokros Lajos abba hagyta. Nem a politika dolga ugyan, hogy diktáljon a gazdaságnak, de a politika dolga az, hogy észrevegye, mik az ország helyzeti előnyei, lehetséges húzóágazatai, és odaadjon nagyobb figyelmet és támogatást. Ez kirajzolódott. Magyarország sokkal sebezhetőbb állapotban ment be a válság alagútjába, mint esetleg a régió más országai, de éppen egy sikeres válságkezelés miatt van esélye, hogy verseny előnyt szerezzen, mikor kijön az alagútból. Az már látszik, hogy a magyar gazdaság verseny előnye lehet egy kiépült infrastruktúra, energetikai infrastruktúra, gáztározó és úthálózat. Helyzeti előnye lehet egy minden sebezhetőségével együtt kiépült szociális rendszer és egy felfejleszthető oktatási rendszer. Látszik, hogy mit lehetnek a húzóágazatok, a gyógyszeripar, a gyógyászati segédeszközgyártás, a már emelkedő mennyiségű autógyártás, az infotechnológia és így tovább. Látszik tehát az az út, amelyben Magyarország a versenyhátrányát már is részben ledolgozva versenyelőnyre tehet szert, valóban sok munkával, demokratikus, józan, vitakultúrát lehetővé tevő politikával. Siffer András. Abban újfent kénytelen vagyok egyetérteni Bokros Lajossal, hogy az elmúlt, hát nyugodtan mondhatjuk, hogy 2 évtizednek az állami támogatási politikája, az nélkülözött mindenféle stratégiát. Klientúrákat növesztettek, klientúrákat hízlaltak. Abban vitatkozunk, hogy igenis szükség van ágazati politikákra, van az államnak felelőssége abban, hogy főleg egy ilyen kilábalás közeli helyzetben, egy krízis helyzetben milyen ágazatokba próbál több energiát pumpálni, és hogy stílszerű legyek, rögtön megemlíteném azt, hogyha valakinek fontos az, hogy mondjuk például a költségvetési hiány ne nőjön jobban, akkor azon is érdemes elmerengeni, hogy ma az energiai import az a GDP-nek közel 10%-a. Tehát Magyarországnak, ha másért nem, és nem megyek bele mély filozófiai dolgokba, például már kapásból ott van felelőssége a magyar államnak, hogy energiahatékonysági programokba, megújuló energiaforrások jobb kiaknázásába igenis fektessen több pénzt. Ennek a forrását, mondom még egyszer, egy nulla összegű játékkal meg lehet teremteni annak alapján, a zöld költségvetési élénkítési program alapján, amit az LMP ajánl. Van felelősségünk, van állami felelősség a befogadó és összetartó társadalom iránt. Szeretnék viszont reagálni arra is, amit Navracsics Tibor mondott, de röviden azt mondom, hogy oké, elhiszem, tehát hogy a Fidesznek nincsenek tekintélyelvű törekvései, viszont valóban, és ebben egyetértek Lendvai Ildikóval, hogy itt az ideje, hogy akkor kitegyük az asztalra, hogy ki mit szeretne a közjogi berendezkedéssel tenni. Erről vitatkozzunk.
Abban egyetértek Tiborral, hogy az, ami teljesítményt nyújtott az elmúlt 8 év, a politikai szabadságjogok, a jogállam terén, az minősíthetetlen. Az, ami történt 2006 őszén, mindörökre tönkretette a hitelét egy pártnak, vagy több pártnak arra, hogy itt az emberi jogok és a demokratikus jogállam védelmezőjeként tündököljön. Nem pusztán a jogsértésekre gondolok, de az erőszak szervezetek megengedhetetlen átpolitizálására is, ami a megelőző évekre nem volt jellemző. Bármilyen módon bírálhattuk akár az Orbán Horn vagy az Antal kormány teljesítményét, azt meg kell hagyni, hogy az erőszak szervezeteknek az ilyen típusú átpolitizálása egészen 2003-2004-ig Magyarországon példátlan volt, mint ahogy példátlan az is, és ebben igen egyetértünk Tibor, hogy az egyik politikai oldal a másiktól akár a demokratikus elkötelezettséget, akár a nemzeti elkötelezettséget elvitassa. Az LMP azért szeretne tenni, hogy Magyarországon végre ne arról folyjon a politikai diskurzus, hogy ki az antifasisztább, ki a demokratább, de hogy ne is arról folyjon a politikai diskurzus, hogy ki a nemzetibb, hanem a politikai közösség minden tagja tekintse a másikat egyenrangú, nemzeti elkötelezettségű, demokrata, antifasiszta honpolgárnak, ha itt most a demokratikus politikai erőkről beszélünk. Ugyanakkor nekem meggyőződésem, hogy a jogállam tekintélyét új politikai erő képes helyreállítani. Ha csak az elmúlt hónapok történéseit figyeljük, akkor azt látom, hogy a Fidesznek az ilyen típusú elkötelezettsége hát meglehetősen borulékony, gondolok itt például a titok törvényre, amit karba öltve fogadtak el együtt az MSZP-vel, amelyik nem teljesíti a jogállami elvárásokat, gondolok itt az aktanyilvánosság még mindig megoldatlan helyzetére, és gondolok arra, hogy például a szólás és sajtószabadság dolgában egészen a legutóbbi törvényhozási aktusig a holokauszt tagadás tiltása, de visszamehetek az Orbán kormány idején a különböző legszrépási és egyéb törvényjavaslatokra. A Fidesz eléggé furcsa cikcakokat járt be. Következetes védelme a demokratikus jogállamnak a politikai szabadságnak.